B13. You can enter to all flights, all gates. B13. Ow! Szarházi. Az a bőrönd nagy lesz. Kérem, adja fel a check-in pultnál. Már online becsekkoltunk. Ow! És online feladták a bőröndöt is. Szarházi. Do you have laptop? In English, please. Ow! That was in English. Szarházi. Do you have computer? No, just a laptop. Ow! Szarházi. Maradt-e bármi a zsebeiben? Nem, csak a pénztárcám. Ow! Szarházi. Húzzon lábzsákot a cipőjére, és úgy tegye a ládába. Húzzon rá maga. Ow! Szarházi. Do you have liquids in your bag? Ow! Szarházi. Laptop vagy iPad a hölgynek? Nem kérek semmit. Ow! Szarházi.